sziasztok! Itt vagyunk Szolnokon, a Tiszaliget megállóban, és egy úttörő vasutat fog bejárni, és hát annak a nyomvonalát, ami itt a Tiszaligetben volt. Ugye, de még várunk Marcira, az LMDB közlekedési csatornáról, mert elindult ide biciklivel, úgyhogy hamarosan meg fog érkezni. Ugye, hát én jöttem a helyi járattal a vasútállomásra, vagy meg biciklivel, tehát valahol itt fogunk találkozni. Akkor közel megérkezett Marci is az LMDB-től, és akkor most ketten fogjuk bejárni ezt a szolnoki úttörő vasutat. Most itt állunk a... mi ez valami stadionban itt? Vagy, Szolnoki Márnak van itt a... hát a focipálya. Focipálya, így van. Igen, és innen merül indul a kisvasút, majd mindjárt elsétálunk oda a végállomásáig. És egyébként 1962-ben jött az ötlet, hogy a Szolnoknak is kell úttörő vasút, és 1966-ban már meg is épült, egyébként társadalmi munkába építették a töltést. És a Tiszaligeti napokon, szeptember 24-én adták át, egyébként itt volt valahol a végállomása, itt épült egy mozdonyszíny, meg egy váróterem. És egyébként a szerelevény pedig egyetlen egy darab volt, egy C50-es két nyitott kocsival. Hát és nem is volt hosszú életű a kis vasút, mert 1970-ben jött egy árhullám a Tiszán és elmosta az egészet, itt akkor komplett Tiszaligettel együtt. És később nem is építették újjá. És egyébként is elég gyenge utasforgalmakat produkált, mert szombaton meg vasárnap közlekedett csak, és egyetlen egy szerelvény volt, az ingázott oda-vissza. És hát emiatt is lehetett az, hogy miután levonult az árhullám és megrongált a töltés, azt már nem állították helyre. Egyébként volt olyan terv, hogy a Vidámpark átveszi, és átköröztetik a Vidámparkba, de végül ez se valósult meg. Tudjátok, hogy itt még valamennyire talán látszik a nyomvonal, de a végállomáshoz valahol itt volt, tehát szerintem itt volt a mozdonyszín, meg a váróterem is mellette. Egyébként egy kétvágányos végállomás volt, és a másik végállomásán is épült egy váróterem, viszont ott kitérő vágány nem volt. Majd vágok be ide képeket, a kisvasúton egy-két fekete-fehér kép fennmaradt róla, más nem. És hát akkor lassan el is indulhatunk bejárni a nyomvonalat. Igen, és egy valószínűsítető, hogy például itt lehetett a peron, és itt volt az egyik felszállóhely. És hát épületett a váróterem az alatt, meg nem találtam képet, de hát az is lehetett egy egyszerűen buszmegállószerű bódé is, tehát nem biztos, hogy hatalmas épületet építettek annak. Meg hát egy kis vasútnak, meg mozdonyszínből se kellett sok. És hát itt egyébként valószínűleg a focipálya már akkor is volt. Majd fentülőpontos képeket fogok nézni róla. Bár mondjuk azon a kisvasút már nem látszik, mert olyat nem találtam, ami rajta van. Igen, azt is néztem, hogy... mert 1970-ben ugye már nem volt meg. Már nem. És 1973-as képek vannak, de valószínűleg ez a focipálya már akkor is megvolt. Mert csak hát nem épült még ez a stadion meg akkor, de focipálya már akkor is volt itt. Így van. Hát azt nem régiben adták át ezt a stadion részét. Ja, persze, hát előtte csak egy simány focipálya lehetett itt. Valószínűleg, igen. És azt kerültem meg a kisvasút, és még az árvízvédelmi töltés előtt. Még elfordult itt jobbra. Tehát nyilván ott van szemben a töltés is. Így van. Tehát még ott előtte. Valószínűleg egyébként ott, ahol ott van betonúz is megy. És azt is biztos, hogy itt a stadionnak építették ki. Hát igen, szerintem most gondolom, hogy itt volt egy ív benne, tehát szerintem még az is lehet, hogy itt ment, és szerintem itt már a töltése nem ment föl, tehát itt a stadion szélén, tehát itt, ahol ez az út van. És egyébként itt a Google is elez egy utat, az pedig valószínűleg ez lesz, és a kisvasút meg mellette ment, tehát szerintem valahol ott. És ott, hát csak nem tudom, mi az, ami ide újonnan épült, az épület, az most épült, vagy már megvolt, meg ez a másik, tehát... Hát szerintem abban ilyen sportszereket tárolnak, én nem tudom, hogy ezt most építették ide, majd megnézzük közelről, látszik, hogy újabb építés. Hát mert azt sem tudom még képzelni, hogy az épület mögött ment el, de hogy itt ment, az biztos. Aha. Hát itt amennyire lehet tudjuk követni a nyomvonalat itt a kerítés mellett. Persze, meg, max hogy felmenjünk, hogyha hát, nem tudjuk. Hát nagyon, igen, akkor fel kell menni a gátra, hogyha másfele nem tudunk, de itt jött. Hát igen, akkor ott beépült a környék. De ez még egész sima tele. Még hogy ahhoz képest a milyen vonalmi járásokhoz szoktam menni, ez még semmi. De megint ez meg már a töltésnek a széle, tehát hogy oda meg nem jöttek fel a sinek, tehát az... Igen, tehát valószínűleg, hogy itt a igen. Kerítés az ugye bezavar, mert... Ott szerintem a kerítés mögött ment. Igen. Valahogy csak ugye nagyobb ívben, mert ugye ilyen szögletesen nem tud kanyarodni. Pedig igazából a kiépítési sebesség is 15 km/h volt, és annál sosem ment gyorsabban. Tehát ott meg szűk híveken is elmehet, de,
Egyre szögleteset nem építettek szerintem. De itt lehetett, itt az adja magát, hogy itt jött azért, hogy itt egy ilyen nagyobb ívben át tudott fordulni a végállomásra. És akkor viszont itt jött. Hát itt nagyjából itt ezen az úton. Ezek, na akkor eljutottunk idáig, és akkor szerintem most nagyjából a vágányok helyén állhatunk, így. Na nagyjából azért célirány belőve, mert mondom, a töltés mellett jött, és itt vagyunk pont a tövébe. És akkor itt errefele itt ezt a tavat, ezt erről az irányból került-e, de ezt én majd megnézem, hogy biztos legyek benne, de ez így volt. Ugye a strand mögött és itt a én ment el. Ugye itt volt valahol a Tiszaligeti strand is, nem? Mellette. Igen, valahol. A strand az ott le, itt a tó, ez a része is kicsit bentebb már a strand, ami ugye most felújítás. Hát most bezárták, nem? Vagy ki fog az jutni? Nem bezárták, hanem most tulajdonképpen minden épületet lebontottak, és újra lesz az egész építve. Az ott nem az úszoda? Ez nem úszoda, ez... Az a sátor. Ez nem igen, az a sátor, de nem úszoda, hanem... Jaj, mi van itt, várjál csak... Most nem akarok hülyeséget mondani, itt van egy szálloda, és lehet ennek az úszodája. De nem tudom pontosan, az a baj, mert ugye ez a sátor nem rémlik. Hát mindegy, ez most nekünk annyira nem is érdekes. Ez most nekünk nem. Ami érdekes, hogy ugye merről került a kis vasút. Igen, de szerintem erről, de majd meg fogom nézni, de szerintem a tavat azt innen került-e. Mert itt jelzett a térkép egy ilyen átlós, vagy hogy hát egy ilyen így vonalvezetés, tehát szerintem itt jött, és... És ugye mellettük a tanosvény része. Hát igen, csak az közel le van a tóhoz, a térkép meg így jelzi távolabb, tehát itt lesz. És itt jött a tó mellett. És ott van a tónak a túloldán ott a Tiszaligeti strand. Ami most éppen be van zárva, de hát most csak átépítés alatt van, tehát ki fog az nyitni még. Hát de akkor kb. 20 éve még én is voltam ott. Meg korábban is egyszer-kétszer, de... Azért gyakran nem jártam én ide. És hát akkor itt tovább. Hát valahol itt ment a vágány. De hát a pontos helyét itt már nem lehet látni, mert annyira beépült, hogy így követhetetlen, csak így... körülbelül lehet belőni, hogy merre volt. Na és ezt nézzétek közben. Vonalbejárás. 50 éve megszűnt kisvasút, de állomás az van. 10. állomás, és itt van egy ilyen tábla. 11. állomásig oldalazó futás, meg függőleges kaszálás. Hát mondjuk kaszálni azt éppen lehetne, mert gyomaz van rendesen. Meg itt tényleg az is. Hát ezt így sikerült itt a nagy susnyásba megtalálni egyébként. A sinek azok nem itt mentek, hanem kicsit kijebb. Csak egy ilyen kis érdekesség, amit találtunk. És itt van a táblá, és mondja, azt is megmutatom. De majd megmutatom kintről is, hogy van ott ez a zöld tábla, és ez a 2000 vas, ez pont beleillik. De majd ilyen kimászok, és akkor megmutatom szemből is, mert úgy több fog belőle látszani. És itt van, ebben volt benne. Hát igen, ez nem az útörő vasúthoz kapcsolódott, de az útörő tanösvény az lehetett. Pontosan az is volt. Igen. Ez egész tanösvény, ugye tele van ilyen táblákkal, és lehet a különféle test gyakorlatokat megcsinálni. Mondjuk ezt már nem tudom, ki fogja megcsinálni. Hát ezt már valószínűleg. Max Dani most tehetett volna. Hát meg, hogy hol lesz a 11. állomás, milyen messze van az egyébként. És csak ott van is bent ebben egy tábla, ott, vagy hát a táblának a kerete ott átérbe látszik zöld színű. Ja, igen, ott van egy ugyanolyan tábla keret. És ebből van egy pár itt a tó körül, ugye elhelyezve. Nem semmi. Akkor közben kijöttünk ugye az erdőből, de a vasút az valahol itt jöhetett ezen a környéken. És az biztos, mert a térkép szerint, ahogy nézzük, hogy ezt az utat keresztezte, és ment be az erdőbe. Hát nem tudom, mit fogunk róla találni, megnézzük. Akkor valószínűsíthetően itt ment a vasút, de hát ugye sok kézzelfogható nyoma már nincsen. De itt nagyjából pont egy ilyen keskeny nyomtöröző helynek van hely, igen, adja magát, bár ugye a töltésből nem maradt szinte semmi, de hogyha mondjuk találnánk némézni, bár szerintem itt tárgyazatot se fogunk találni, mert ez tényleg ilyen minimál megoldásba épült ez a kis vasút, tehát szerintem nagyon komoly ágyazata sem volt. Maximum az is nem tudom, mi lehet, valami kút vagy esetleg. Hát, de a vasútnak semmi köze nem volt hozzá, igen, de igen, ez egy régi kút. Ja. Hát esetleg egy-két talfa maradt bent, hogy ilyesmit találtunk, de hát, hogy... Csak hát, hogy az árvíz, az a töltés, az teljesen elmosta. Igen.
Tehát akkor meg valószínűleg a felszedéskor meg a talfákat azokat elvitték, meg a sín. A sín meg a talfákat viszik, mert azzal lehet mit kezdeni. A töltés meg szerintem elintézte az árvíz. Úgyhogy valami tudjuk követni a vasutat, de... És akkor a Tiszaligeti sétánynak a végénél lesz a végállomása. Legalább, hogyha a térképnek lehet hinni. Hát igen, itt volt egy kerítés, de nem biztos, hogy innenstől a nyomvonalat tudjuk követni, de valahol errefele volt. Hát itt annyi, hogy ki kell juttunk a sétányra, és onnan már be lehet lőni, hogy merre kell menni, de addig csak így találgatni lehet. És ugye, mivel az árvíz elmosta a töltést teljesen, így sok támpontot nem ad semmi, hogy merre lehetett. De... Valahogy kellett, hogy a kutyaiskolát már elhagytuk, van még egy paintball pálya mellett, és utána már a végállomásnak kell jönnie. Hát valahol erre lesz. Valahol itt jött a vasút, és itt ebből az irányból így átlósan, és itt ment tovább. Ugye arrafele, ott azok a mentőautók vannak, arrafele ment. Úgyhogy végül most jó helyen vagyunk, és a következő útnál ott a végállomás. Még az épület ott szembe, az már, az lehet, hogy már az volt. De ott már közel van. És akkor nagyjából szerintem helyben is vagyunk. A térkép szerint itt volt valahol a kis vasút végállomása, ahol a mentők vannak. Meg hát ezen a placon pont elfér. És valamelyik épület lehetett akár a váróterem is. És ugye innen jött a kis vasút, így erről. Ugye a paintball pálya azt jobban megközelítette, és akkor itt jött ki, és... Hát ugye itt azt hiszem nem, csak egy vágányú végállomás volt, tehát innen csak Tortmerbe tudott visszamenni, jól emlékszem, de hát... Már lehet, hogy egy kitérőt mégis építettek, hogy a mozdony körbe tudjon járni. A vége közben itt kijöttünk itt az úttörőtábornak a területéről, de egyébként a kis vasút errefele ment. Itt másik oldalban az útra. Tehát ez egy ilyen úttörőtábor volt végén, most meg szintén ilyen kempingező hely. De hát itt a faházak meg a többi szemelnek, tehát ezek a tipikus 50-es, 60-as években épült ilyen úttörőtáborok. Tehát akkor ez ennyi lett volna, végül is kis vasút nyomvonalát be tudtuk járni, amennyire lehetséges. És akkor ennyi lett volna ez a videó most már tényleg, akkor itt kijöttünk már a területről is. Úgyhogy is, hát bejártuk, amennyire tudtuk. Nem, hogy akkor ennyi is, köszönöm, hogy ezt is megnéztétek, majd a következő videóban találkozunk. Majd még lehet, hogy lesz még közös videónk itt az LMDB csapattal is. Szerve. Valamit majd még összehozhatunk. Persze. Te elfele, úgyhogy sziasztok. Sziasztok.